Hát mielőtt kezdődne a buli, engedjétek meg, hogy a Roma önkormányzat főnökének egy hatalmas tapsot kérjek szépen. Zsoltnak a meghívást, illetve az elnök úrnak, hogy itt vagyunk, neki köszönhetjük, ugye? És reméljük, hogy nagyon jól érzitek magatokat, és örülök, hogy ilyen sokan eljöttetek. Na várjál! Tudjátok, mert a cigánynak kértünk tapsot, kérjünk a magyarnak is a polgármesternek, mert akkor nem ad segély. Már csak azért is, mert Zsolt annyira kidicsérte, hogy mondom, hagyd már abba, annyit dicséred ezt a mestert, hogy még. Na jó van, én arra kérek mindenkit, hogy érezze magát jól, azért, mert a főnök ilyen aranyos, ezért CD-ket fogunk osztogatni. Aki nagyon énekel, nagyon tapsol, egy pár CD van, úgyhogy ne átkozódjatok. Nincs! Két önökérték dal van. Az egyiknek 5 éve meghalt az apukája, nyugodjon békében, meg van egy névnapos, úgyhogy a névnaposnak kérek szépen egy hatalmas tapsot. Te Gizi, neked van a névnapod? Isten éltesen. És kinek van a születésnapja? Nincsen. Én nekem van. Akkor azoknak boldog születésnapot. Áldja meg az Isten. Köszönöm. A fiatalasszony, akinek van a névnapja, kaptunk tőle sajtos pogácsát. Ez nagyon jó, mert egy hete fogyózok, úgyhogy most visszajön. Na kíváncsi vagyok, hogy ki ismer ezt a dalt, én azt kívánom, hogy mindenkire hújjon. Aranyeső, de hátul is énekeljen, mert figyelek hátra is. Kellett volt. Semó! Isten szépen minden, aranyeső, ugrál nekem, aranyeső, imádás nekem. És aranyeső a szép kis hátra, aranyeső a család. Azt, hogy úgy beindult, hogy nagyon én.
hangosak, hogy mi mikrofon se kéne neki. Te, ha komolyan mondom neked, hogy nagyon nagy cigány lennék, akkor most egy hallgatót elnyomnék, mert itt nyomják. Mivel te vagy a névnapot, szeretném neked adni, hányan. Így van, boldog névnapot kívánom. Tapsot kérek szépen. Tudod? Egy pici hallgatót mondhatsz majd. Várjál, van az a pénz. Hát csináltam egyet a tavaly, mikor decemberben, YouTube-on rajta van. Nem hallotta senki, de jó. Hallottad, jó vannak. Egy olyan dal következik most, ami még nekem is néha tetszik, minden csókomat visszalopom. Margonak mindig elmondom, mikor 1800-asban években elszöktettem, tudod? Milyen öreg vagyok? 3 éves koromban elszöktettem, tudod, ilyen csecsemő koromban, akkor mindig mondtam neki, hogy minden csókomat visszalopom. Érted? Ha van ajándékom, tudjátok, tapsolni kell mindig a végén, az a lényeg, mert mikor ittem, akkor jöjjön a ritmus. Zsamó! Yes,